képzeld el azt, hogy amikor Veszprémben volt a sajtótájékoztató, és ott volt egy újságíró, aki odajött hozzám a sajtótájékoztató után, meg az olvasópróba után, és azt mondta nekem, hogy ő Miskolcra járt egyetemre, és ő ismerte azt az embert, akiről szól ez. Az ő tanára volt az, most nem egy az egyben, csak volt egy tanára, aki ugyanígy indián volt, és kiderült, hogy besúgó. Vannak tanuk még, és attól érdekes a dolog, hogy vannak olyan nézők, akiknek fogalmuk sincs erről. Tehát nem éltek benne, hála Istennek. És az is jó, hogy ők látnak egy olyan világot, amit még nem éltek át. Tehát ez nagyon fontos az, hogy akkor lesz jó ez az előadás, hogyha egymás mellett ülő emberek más gondolnak, hogy elítélik-e a főszereplőt, vagy nem ítélik-e. És lehet, hogy az egyik felmenti, vagy azt mondja, megérti, a másik pedig elítéli. És én azt gondolom, attól izgalmas ez a dolog. És ez kortalan, szerintem nem biztos, hogy attól van, hogy valaki élte benne, vagy nem élt benne.